Üdvözlöm a Kölcsei Televízió nézőit, Önök a Weekendet látják, november 17-e péntek van, hivatalosan holnap indul a hulladékcsökkentési hét, többek között erről is szó lesz a mai adásunkban. Őszi-téli hajtrendekről, kulturális programokról és képregényekről is beszélgetünk, tartsanak velünk. Van, aki a trendeket követi, és van, aki a klasszikus formákat, színeket szereti egy frizurában. Lukovics Imre fodrásszal az aktuális hajdivatról beszélgetünk, illetve arról, hogy van-e új a nap alatt a frizurák terén, vagy van-e új a búra alatt, mondjuk, hogy egy kicsit stílusosak legyünk. Szia, Imi, jó estét! Sziasztok! Hát azt látjuk, hogy mindig van, tehát legalábbis a női magazinokat olvasva azért évszakról évszakra bejönnek a körömtrendek, a hajtrendek, aztán hát azért néha vannak átfedések és vannak újítások is, de én úgy gondolom, hogy például te is ugye folyamatosan képzed magad, és egy-egy ilyen képzés általában arról szól, hogy milyen új színek, anyagok, vágási technikák jönnek a világban. Nehéz szerinted egyébként kiagyalni ezt így a kutató műhelyekbe, hogy mivel lehet még ezt a szakmát így tovább spirázni, vagy egyszerűen az igényekből jönnek az innovációk, hogy látod? Ugyebár vagytok ti nők, mindig akartok valami újat, szóval az igény az mindig megvan ezzel kapcsolatban. Szerintem hát de rengeteg fodrász van a világon, úgyhogy valakinek mindig kipattan az agyából valami újdonság, és akkor azt a többiek ma manapság, hogy az internet elterjedt, itt van az Instagram, a Facebook, azok a pillanatok alatt valahol valaki megoszt valamit, és ez már rögtön trendé válik, egy pikpak, egy... Így van, például az én hírfolyamaimban nagyon nagy számban jönnek elő olyan fodrászok, akik általában férfiak, többnyire ilyen latinok, vagy ilyen arabok, és általában gyerekek haját vágják, mindenféle tréfás, vicces módszere, hosszú hajú kisfiúkból készülnek ilyen klasszikus fiúfrizurák, és akkor annyira látványos az egész. Tehát az emberek például szeretik azt nézni, hogy hogyan készül, illetve milyen volt előtte, és milyen lesz utána, és főleg, ha ez egy sminkkel is párosul, tehát ezek a megújulások, ezek még nézőként is tényleg nagyon magukkal ragadóak. Nem tudom, hogy te hogy látod, amikor te készíted, már látod benne, hogy milyen lesz, és vagy esetleg van olyan, hogy tényleg meglepetést okoz, hogy hú, hát ez tényleg jól sikerült. Hát van egy alap elképzelés, azért attól valamikor eltér az élet, már nem mindig az jön ki, amit szeretnénk, tehát hogy van egy például egy hajszín valakinek, hogyha sok olyan pigment van a hajában, hogy a sárga vagy a vörös pigment, és hiába a platina szőkét neki jön, nagyon nehezen tudjuk ezt megtenni. Tehát, hogy ilyen azért úgy az életben így kicsit tréfát űz velünk, tehát ránézünk egy hajra, azt még rögtön nem tudjuk, hogy mi évé fog szőkülni. Tehát, és nehéz ezt megértetni a hölgyekkel elsősorban, hogy mondjuk hoz neked egy fotót, hogy ő ilyet szeretne, és akkor nem úgy sikerül, hogy ez nem a fodrász vagy a mesterfodrász hibája, hanem egyszerűen az adottságok nem mindig kezelhetőek. Szerintem a nyílt egyenes beszéd mindig célra vezető, szóval én így elmondom, hogy így ránézek az ő hajára, és úgy már előtte volt szőkítve, én akkor azt meg tudom neki mondani, hogy szerintem valószínűleg ez a haj neked nem lesz olyan, mert ilyen nagyon sokat kell szűkíteni, vagy elmondom, hogy mik a konzekvenciák, hogy hányszor kell ezt megtenni legalább, hogy míg oda eljutunk, hogy neki olyan haja lesz, de közben azért az roncsolódik is az a haj, tehát bármennyire prémium egy termék, azért valamilyen szinten a hajból kiveszünk azzal, azáltal anyagot, hogy mi belenyúlunk a hajnak a szerkezetébe, és abból elveszünk színeket, tehát hogy azzal veszünk ki, és akkor azáltal a szerkezet is gyengül, tehát ezt vissza is kell elősíteni. Tehát ha valaki nagyon szőke hajat akar, annak nagyon sok ápolást, nagyon sok odafigyelést kell tenni a hajával. Ahhoz, hogy azért igen, az egészséges maradjon. Az ősz egyébként talán most a szőkét említetted, de nekem úgy tűnik, hogy színekben inkább a természet színeihez kezd egy kicsit a trend is mindig alakulni. Tehát ilyenkor a barnák, a vörösek, a bronzosak, a lemenő napsugárnak az árnyalatai jelennek meg akár igen, a sminkben, akár a hajban. Most hallottam egy ilyen technikáról, hogy falajás, ha jól ejtem. Foliás. Foliás. Így van. Hogy mit jelent ez pontosan? Hát maga ez a régi Mellier technikának egy kicsit újra gondolása, mint ahogy már beszéltél róla, hogy mindig változtatnak-e valamit. Hát ez is olyan, mint a divat, hogy ebből is ilyen régi motivumok újra előkerülnek. De egyébként van még az AirTouch, az is olyan termék, vagy újfajta szolgáltatás. Az pedig olyan, hogy
ahogy a mellírozásnál, nem tudom, biztos volt régen neki is mellírozva a hajat, hogy így fogjuk a tincset, és fogjuk a hajszárítót, és így kifújjuk belőle az apró hajszálakat, és azáltal ezek az apró hajszálak majd azokat nem festjük meg szőkére, és azok oda visszakerülnek. És ez ad egy ilyen szép átmenetet a hajban. És az előbb említett technika? Ez abba a kategória, tehát a foliázs ilyen nálam többet is takar, tehát lehet a baby lights, ez a foliázsok, ez ami a fóliával készült technikák. Mindenképpen nekem is mindig tetszik az, amikor többféle szín is, és nem feltétlenül nagyon kontrasztosan, hanem kicsit úgy összemosódottan, az mindig izgalmas, sőt, optikailag szerintem egy picit dúsabbá is teszi a frizurát, mintha egy színű marad, vagy legalábbis nekem ez a tapasztalatom. Na, és beszéltünk itt a színekről, illetve az magát a színezés technikájáról, a hajvágásban is mindig van új a nap alatt. Most állítólag a pillangó hajvágás. Igen. Dívik, ez pontosan mit akar? Mostanában igen, gyakrabban kérik ezt a fajta hajvágást, ez így megint csak egy ilyen TikTok, vagy egy Instagram trend, vagy YouTube-ról látják ezeket, pont ahogy amit mondasz, hogy így látják az átalakulást. Igazából ez ilyen nagyon könnyű technika, két pontba össze kell húzni a hajat, és két helyen kell elvágni. Ez nagyon egyszerű, tehát fent vannak ilyen tutoriál videók is az interneten, de nyilván otthon ez sokkal bonyolultabb, hogyha valakiben van ilyen, hogy ne kezdj el az otthoni konyhaollóval vágni ezt a technikát, inkább ez bízza a fodrászára. Így van, mert szerintem azért egy ilyen elnyiszált, meg elkínzott hajvéget azért nehéz már olyan állapotba visszahozni, biztos ilyenekkel is találkozol, azért otthon házilag készült hajfestékek és egyebek is tudnak meglepő színeket produkálni a női fejbőrön. No, Simi, hát akkor készüljünk a térre, készüljünk a kora, illetve a késő őszre, és én úgy gondolom, hogy azért ilyenkor már a lakásokban fűtenek, a hajunkat sapkával takarjuk, lehet, hogy az ápolás is legalább ennyire fontos, hogy egészségesek maradjanak a hajszálak. Igen, nagyon fontos. Ilyenkor azért érdemes megint csak a szakemberek tanácsát, vagy kérni ez ügyben, hogy például milyen ápolási rutinjai vannak otthonilag, meg hogy milyen szerekkel ápolja, tehát érdemes ezt kikérni és véleményezni. Egyébként most a nőkre koncentráltunk, de azért azt látom, hogy a férfi hajvágás is tényleg szinte forradalmát éri, és nagyon különleges hajak készülnek, a fiúk is 2-3 hetente mennek, és igyekeznek mindig megigazítani, és ilyen frissen fodrászolva megjelenni, úgyhogy szerintem most dübörög a fodrászat, ha mondhatjuk ezt. Kívánom nektek ez sok sikert és sok köszönöm. Jó munkát. Köszönöm, hogy itt voltál. Én is. Kedves nézőink, a Vármegyénk képeslapokon címmel nyílt egy kiállítás a Móri Zsigmond megyei és városi könyvtárban. Következő bejátszásunk a tárlatról szól, amit november 30-áig személyesen is megtekinthetnek az érdeklődők a könyvtárban. Azt, hogy mitől lesz valaki gyűjtő, sokféleképpen lehet magyarázni. Egy biztos. Újra és újra fellángol a szenvedély, ha valami izgalmas, rég áhított darab kerül elő egy fiók mélyéről, vagy egy rég nem olvasott könyv lapjai közül. Egy olyan darab, aminek még nem vagyunk birtokában. Dr. Holmár Zoltán szenvedélye valaki számára egy piaci rés adta lehetőség, munka volt a megyében. Erdélyi Ferenc és Holmár Zoltán párbeszéde vélhetően nem egy képeslapon kezdődött, de könnyen elképzelhető, hogy pontosan amiatt. Tulajdonképpen pedagógus vagyok, és belecseppentem ebbe az egészbe. Hát bizony munka volt. Meg kellett élni, az ember ment utána, megtanultam fényképezni, és akkor kerestem a lehetőségeket, hogy lehetne ilyen képeslapokat csinálni. Egyébként az egyik kollégámnak a felesége behozott egy nagyon régi képeslapot, de ez is egy érdekes, hogy egy 100 éves képeslapot Ópáiról, én Ópáiból vagyok, hogy kiben mit indít el egy ilyen lehetőség. Például Holmár Zoli, aki szintén összegyűjtötte ezeket a képeslapokat, ő 95-ben találkozott egy járműről készült képeslappal. Ő benne azt indította el, hogy elkezdte gyűjteni a megyei
képeslapokat. Én bennem azt indította el az a képeslap, hogy hogy lehetne egy modern képeslapot csinálni. És akkor ez volt az egésznek az indítása, hogy innen indult az egész. És minden képet ön készített ezeken a képeslapokon? Ez így van. Megtanultam fényképezni. 94-ről beszélünk, akkor még filmek voltak, elő kellett hivatni. Megcsináltuk a fényképet, és nem tudtuk, hogy az most jó lesz, vagy nem lesz jó. És tulajdonképpen sokat kellett mozogni vele, csináltuk mást is, de ez volt a... Most tessék elképzelni, elmentem valahova, lefényképeztem, amit jónak láttam. Utána hazajöttem, előhívattam, utána visszamentem megbeszélni, hogy meggyőzni a döntéshozót, hogy jó lesz, vagy nem lesz jó. Akkor megegyeztünk, hogy hogy lesz. Akkor megint visszajönni, mondjuk Nyíregyházára, megcsináltuk a nyomdaélőkészítést, netán egy másik nyomdaélő, akkor nem volt nyomdagépünk, kinyomtattam, és akkor visszavittem, és még esetleg visszamenni a pénzért. Tehát volt benne mozgás, de ez egy kezdeti időszak volt, és én szerettem csinálni. Milyen most végignézni rajtuk? Emlékeket idéz fel? Hát 94-ben csináltuk az elsőt, és tényleg van olyan képeslap, ahol akik rajta vannak, már senki nem él. Tehát hogy a bokámba is élhetne, amikor mondjuk akkor ők voltak 70-80 évesek, és beszélünk, tehát most 100-110 évesnek kellene lenni. Tehát, de megdöbbentő volt látni az, hogy Zoli összegyűjtött 120 képeslapot. Ez nekem olyan szívemcsücske lett, olyan, mint egy kis életmű kiállítás. Azért is adtam bele, azt hiszem, hogy látszik is, hogy nagyon meg van babrálva, tehát nagyon, nagyon aranyosan meg van csinálva, ki van nagyítva, nem kell vaklálni, úgyhogy örülök neki, hogy ezt így sikerült megcsinálni. A kiállított képeslapok a Nyíregyházi Móricz Zsigmond könyvtárban tekinthetők meg. Na és az alkotó után következzék a gyűjtő, aki már a Kálai gyűjteményben mesél nekünk a most megjelent albumról, és annak, ha szeretném, akár minden darabjáról. Ami biztos, hogy aki kicsit is kíváncsi a történelemre, az örömmel és az idők végezetéig hallgatná mindazt, amit a képeslapok nyomán elmesél a vármegye legapróbb településeiről is. Egy nagyon régóta tartó szenvedélyről beszélünk, aminek azt hiszem, hogy most elmondható, hogy itt van a gyümölcse a kezedben. Igen, tulajdonképpen ez egy 17 éve tartó szenvedély a képeslapoknak a gyűjtése. Elsődlegesen a Szabolcs-Szatmár-Bere megyei lapokra fókuszáltam, hiszen képeslapot bármelyik tájegységről, vidékről találhatunk. Ha csak Magyarországra gondolunk, akkor leginkább frekventált hely a főváros, illetve a Balaton környéke. Ez így volt 100 évvel, 150 évvel ezelőtt is, és így van az elmúlt 30 esztendőben is, és éppen ezért én próbáltam lokálpatrióta szellemmel gyűjteni ezeket a lapokat, mert ugye ha valamibe belefog az ember gyűjtésbe, akkor annak se eleje, se vége. Az enyém egy kicsit korlátoltabb ebből a szempontból, gyűjtés szempontjából, hiszen 229 település van ebben a megyében, ebben a vármegyében, és nem mindegyikről készült képeslap. Amit számon tartok, ugye ezeket folyamatosan jegyzetelem, folyamatosan összeírom, hogy még település van meg, mégről mennyi van meg, tehát folyamatosan vezetek egy évet ezekről, gyűjtőívet, amiről biztosan tudom, hogy a 229 település olyan közel 150-ről készült. Ebben a kötetben, ami itt a kezemben van, ebben 120 darab képeslap található, ez 64 települést foglal magába, illetve három kisebb tájegységet. Ami a kezemben van, kötet, ugye ezt egy Ópály központú cég kezdte, Erdély Ferenc és testvérével az Erdély Fivérek kiadó, ez később ugye Máté Szalkán folytatódott a Diopak BT néven. Ez a cég volt az, amely 1993 után elkezdte nyomtatni ezeket a képeslapokat. Az első darab, amelyben található, az egy 1994-es kiadású. Ez a legrégebbi regisztrált képeslapjuk, ezt még Ukrajnában nyomtatták, még akkor nem volt meg a megfelelő nyomdai felszerelésük. 1995-től viszont a saját hazai nyomdával készültek a lapjaik, és ekkor még tulajdonképpen a képeslapoknak mondhatjuk, hogy volt egy felszálló ága, hiszen a 90-es években még ugye a digitalizáció előtti világban vagyunk, nincsen internet, nincsen okostelefon, hűtőmágneseket sem találhatunk még. Ugye ezek napjainkban sajnos kiszorították, vagy legalábbis háttérbe szorították a képeslap küldésnek a mozzanatát.
Bár most sokan azt mondják a filatériai berkekben, hogy van egy másodvirágzása a képeslapoknak, most újra láthatunk például a nyíregyházi postán is Nyíregyházáról ábrázoló képeslapokat, vagy a turisztikai irodában is van néhány saját kiadású képeslap a városról. De ha végigmegyünk a megyei kisebb városokon, községeken, ott nem fogom már nagyon találni. Viszont ez a kiadvány ezt hivatott megörökíteni, hiszen ezeknek a képeslapoknak ugye a nagy része már feladásra került, vagy eltűnt, vagy már nincs forgalomban. Egy-két kisebb önkormányzatnál még fel lehető egy-két darab, ők is segítették a gyűjtői munkámat, illetve Erdély Ferenc a körbenézett a raktárában, körbenézett még ugye a meglévő állományában, és ő is tudta még gyarapítani tovább a gyűjteményemet, és ennek lett az eredménye ez a kiadvány, amely abban is egyedülálló, hogy Szabolcs-Szatmár-Beréb megyei képeslapokról ez eddig az első ilyen kötet, amely megjelent. Egy történész, aki mondjuk képeslapokat gyűjt, mi mindent tud meg egy-egy régi képeslapról, vagy mi mindent tudhatunk meg a képeslapok hátuljáról? Ugye a képeslapok egy kordokumentumként is funkcionálnak, hiszen megörökítik az akkori állapotokat. Ha most kezünkbe veszünk egy 20-30 évvel ezelőtti képeslapot, már nem ugyanazok az épületek, látványos elemek, illetve tájak fognak visszaköszönni ránk. Közben megnőtt azóta a képen látható tölgyfa is, vagy éppen kivágták, ne adj Isten. Vagy éppen a templomot újították fel, lekerült a régi tornya, kapott egy új tornyot. Ezek alapján is be lehet datálni, hogy az adott képeslap mikor készült. Ugye a legtöbb képeslap esetében nem tudjuk a pontos készítés dátumát, ez nem volt szokás feltüntetni. Abból tudjuk kikövetkeztető, hogy mikor készült, hogy mikor adták fel, vagy mikor került postára, mikor írták meg. Nyilván postatiszta lapoknál ez azért kicsit nehézséget okoz, azonban ezeknél a lapoknál az volt még az előny a többivel ellentétben, hogy itt a nyomda elsődlegesen azt a célt tűzte ki, hogy be legyen pontosan datálva ezeknek a képeslapoknak a kora. Mindig feltüntették az aktuális évszámot a hátoldalon, illetve ha már mozaik-szerű képeslapokról beszélünk, akkor hátul ugyanúgy azokat a kis mozaik képeknek a hálózatát, rácsát feltüntették, és megszámozták őket, megnevezve azokat a részeket, amelyeket éppen az a képeslap ábrázolt. Ugye nagyon sok kiderül a futott képeslapokból is, ha csak nyaralásra mennek el az emberek, vagy elmennek egy másik helyre, feladják, gondolnak a szeretteikre, leírják a gondolataikat, hogy éppen mit ettek, mit ittak. Ugye ezek is egy korlenyomatként szolgálnak, hiszen láthatjuk azt, hogy akkor is az emberek hogy élték meg a hétköznapjaikat. Megtudhatunk ezekből a képeslapokból például olyat, hogy valaki például defektet kapott, bosszankodott, valaki például jó ízűen megette a lángosát egy jó kis pofa sörre. Tehát visszaköszönnek a hétköznapok is belőle, ezáltal is közvetlenné és szerethetőbbé válik ez a gyűjtés is. Következő vendégem is gyakran jár a megyei könyvtárban, hiszen az ő közreműködésével nyílt képregénytár az intézményben. Ő az, aki mindent tud a képregényekről, és ezt több kötetbe is foglalta. Kertész Sándor képregénykutatót köszöntöm most itt a stúdióban. Szia, jó estét! És kezemben egy jó illatú, friss, a nyáron megjelent kötet, illetve ugye akkor volt a bemutatója Kecskeméten, Buborékban beszélők címmel, és a magyar képregény 150 évét foglalod össze benne. Hát úgy tudom, hogy akkora a siker, hogy most már újra kellett nyomtatni. Amikor ezt a kötetet összeszerkesztetted, akkor azért már érezted, ugye, hogy benne van a sikeríze? Egyébként igen, volt benne ilyen, csak ugye ehhez készült a nyár folyamán egy kiállítás, amikor Kecskeméten volt az animációs filmfesztivál, akkor volt a képregény 150 évéről ez a kiállítás, tehát képregény történeti kiállítás, és ahhoz készült tulajdonképpen a könyv, és eredetileg úgy terveztem, hogy amikor ezek a kiállítások, ami egy vándor kiállítás, tehát úgy, hogy jelen pillanatban a hétvégén most épp Szegeden, a Szegedi Képregény Fesztiválon van ez a kiállítás, hogy ezeken a rendezvényeken lehet lesz kapni ezt, de ez keresztbe
tört, mert hogy ez pillanatok alatt elfogyott az a mennyiség, amit erre a célra nyomtattunk. Ugye egy elég tisztességes mennyiséget kellett belőle nyomnunk, hiszen a nagy könyvkereskedő vállalatok azok megrendeltek belőle, úgyhogy most már jelen pillanatban valamennyi könyváruházban és boltban és interneten is rendelhető, úgyhogy most már van belőle bőségesen. Hát ugye jön a karácsony, és úgy gondolom, hogy aki ilyen megszállott képregény fogyasztó vagy gyűjtő, mert ugye rengetegen gyűjtenek is, igen, azoknak ugye kiváltképpen érdekes lesz ez az irodalom, hiszen itt tényleg egyfajta történelmi összefoglalás is nagyon sokféle stílus képviseltetik. Ahogy említetted, akkor most a hétvégén Szegeden, és mi a kiállítás következő állomása? Hát a következő, ami biztos, az hát a Vajdaság lesz, Szerbiában lesz tavasszal, ott folytatódik ez a képregény kiállítás. Maga a képregény rendezvényekhez, illetve a könyvhöz való kapcsolódás az lesz, hogy 23-án viszont itt Nyíregyházán a Móricz Zsigmond megye és városi könyvtár képregénytárában a történelmi képregényekről fogunk beszélgetni Bán János író, újságíró, illetve képregényforgatókönyvíróval, ő a Hunyadi könyveknek a szerzője, és most nagyon sok történelmi képregény jelent meg, nagyon gyönyörű, szép kivitelben és nagyon míves rajzolói munkák, és ezek közül a Német Levente grafikus művész lesz az, aki a vendégünk lesz, illetve Mészáros János, aki a forgatókönyveket írta. Úgyhogy most így a könyv kapcsolódik igazából ezekhez a dolgokhoz, hiszen az 1800-as évek közepétől kísérem végig ebbe a könyvbe a magyar képregény történetét, egészen ezekig a legutóbbi képregényekig, tehát mondjam azt, hogy egy kicsit olyan napra kész ez a anyag. Ebből a könyvből most kimaradnak a külföldi képregények, a szuperhősök, a mangák és mindenféle külföldi átvétel. Ez most azt mutatja be tulajdonképpen, hogy kik, milyen grafikusok, rajzolók, mikor, hogy kerültek kapcsolatba a képregényel, miért kezdtek el képregényeket rajzolni. És ennek volt egy nagyon érdekes szisztémája, hogy a legtöbb képregény rajzoló, aki az elején ebbe belekerült, az nem akart képregényt rajzolni. Mindenki ilyen művészi pályára, festőművésznek, grafikus művésznek készült, amihez a tanulmányaikhoz lett volna szükség pénzre. És ezért, hogy tudjanak festészetet tanulni külföldön, elszegődtek karikatúrákat, képtörténeteket rajzolni különböző magyar lapoknál. Aztán nagyon soknak így meg is bicsaklott a pályája, tehát a festészeti karrier az félbe maradt, de viszont nagyon híres rajzolók lettek. Tehát azt mondani, hogy ez egy ilyen megélhetési művészetté vált a képregény készítés? Vagy hát, maga ugye a rajzolás, a grafikák, a különböző technikával készült képek elkészítése közben azon gondolkodtam, hogy ugye azért 150 évvel ezelőtt nyilvánvalóan sokkal lassabban készültek el ezek a rajzok, képek, és hát ma már a számítógépes lehetőségek azért meggyorsítják mindezt. És az is egy érdekes kérdés, hogy vajon miért nyúlnak most a történelemhez, mint témához. Egyrészt talán azért izgalmas, mert hogy olyan korszakokat lehet mégiscsak ábrázolni, amiről az embernek csak elképzelése van, tehát nap mint nap nem találkozunk vele televízióban vagy az újságokban, de egy picit közelebb hozza hozzánk azt a kort, és fogyaszthatóbbá teszi, akár mondjuk az iskolások számára is élvezetesebbé a történelem tanulás. A képregény az egy nagyon konkrét műfaj, tehát alapvetően nem nagyon lehet benne mellé beszélni, tehát hogyha valaki le akar rajzolni egy második világháborús jelenetet, vagy az 1700-as években lévő csatajelenetet, akkor ahhoz, hogy hiteles legyen a munkája, tényleg korhű jelmezeket, korhű épületeket, eszközöket kell ábrázolnia. Ha az olvasó észreveszi a mellébeszélést, tehát hogy akkor nem veszi komolyan ezt az egészet. És mivel ennyire konkrét ez a műfaj, tehát nagyon hiteles, ezért tökéletesen alkalmas a történelmi ismereteknek az átadására, hiszen vizuálisan jeleníti meg azt a kort, amiről egyébként csak olvasunk, fantáziálunk, de a képregényben nagyon szépen látszanak az eszközök, a kardok, az épületek, azok a szokások, azok a viselkedési formák, az a környezet, az a millió, ami tulajdonképpen
bemutatható és élvezetessé teszi a fiatalok számára ezt. Tehát vizuálisan sokkal könnyebb megjegyezni ezeket az eseményeket, vagy ezeket a történeteket, mint hogyha csak leírva lennének ezek. A 150 év időszakából neked melyik a kedvenc korszakod? Lehet-e választani? Hát gyakorlatilag a kedvenc korszakom a kutatás szempontjából ez tényleg a legeleje. Tehát engem nagyon érdekelt az, hogy tényleg honnan indul ez a képregény, és ugye az előbb említetted ezt a digitális technikát, meg a kezdeti technikát, azért korábbi, a legelső érclapoknál, viszlapoknál még fa metszetekben készültek a képtörténetek, tehát ott minden fába kellett metszeni. Most viszont még papíralapú rajzok sincsenek, hanem a rajzolók digitális úton készítik el a képregényeiket, tehát még a vázlatrajzokat is rajzpadokon, digitálisan monitoron rajzolják meg. Amikor mi csináljuk ezeket a kiállításokat, akkor kénytelenek vagyunk a nyomatokra hagyatkozni, mert hogy nincs eredeti rajz már, de viszont nagyon látványos, nagyon gyönyörű dolgokat lehet bemutatni, úgyhogy ebből a szempontból nekem alapvetően a két vége a történetnek, ami a kedvencem, mert az eleje még mindig kutatható, még mindig nem tudok mindent arról a korszakról, ami nagyon sok újságot nem sikerült felfedeznem, nagyon sok újságot nem sikerült még úgy átkutatnom, hogy tényleg voltak benne, kik rajzolták, milyen képregények voltak, képtörténetek, az még egy kutatási hiányosság. A másik pedig az, hogy mostanra viszont nagyon gyönyörű látványos képregények kerülnek a piacra, ami tényleg szemedgyönyörködtető, tehát ez viszont már az élvezet. Tehát amikor az ember a kezébe veszi ezeket a szép képregényeket, nagyon jók a történetek, nagyon jól meg vannak rajzolva, nagyon esztétikusan, olyan illata van ezeknek a képregényeknek, mint könyvnek. Úgyhogy ebből a szempontból remélhetőleg a képregény az meg fog maradni nyomtatott formában még nagyon hosszú ideig, és annak ellenére, hogy már digitálisan is letölthetőek, és nagyon sok anyagbúgy készül, hogy digitális formában kerül piacra, de azért még a nyomtatott képregénynek a jelene az kifejezetten erős, és reméljük, hogy a jövője is még megmarad. Már csak egy kérdés, szerinted hány képregényfogyasztó van ma Magyarországon? Készült-e valamiféle felmérés, statisztika, vagy van-e valamiféle tipped, hogy hányan olvashatnak képregényt? Ezeket a rendezvényekből és az eladott példányszámokból lehet nagyjából megsatszolni. Ez azért egy nagyon durva dolog alapvetően, mert én csináltam erre számításokat, hogy akkor, amikor a 70-es, 80-as években nagyon sok újság közölt képregényeket, és az újságok nagyon-nagyon magas példányszámban jelentek meg hetente, akkor nagyjából egy olyan 2 millió olvasója volt hetente a képregénynek. A rendszerváltás követően, és amikor megjelentek az amerikai képregényújságok, ez egy olyan 200 ezerre csökkent. Jelen pillanatban a képregényes rendezvények, fesztiválok, vásárlók azt mutatják, és az eladott példányszámok, hogy olyan 3 és 5 ezer környékén van. Úgyhogy jelentős mértékben csökkent, de ez a 3 és 5 ezer, ez viszont azt jelenti, hogy ezek már esztétikus, szép és viszonylag drága képregény albumokat vásárló közönség, tehát nem csak azok, akik bele-bele néznek egy újságba. Már a kikristályosodott rajongók, illetve a megszállottak. Sándor, köszönjük szépen, és gratulálunk a kötethez. Köszönöm szépen. Kedves nézők, egyelőre búcsúznom önöktől, ennyi fért műsorunk első felébe, de várjuk vissza önöket, hiszen a híradó után folytatódik majd a Weekend. Köszöntöm önöket, folytatódik a Weekend. A Sóstói Múzeumfaluban járt stábunk múlt szombaton, ahol az esős idő ellenére szép számmal érkeztek látogatók a Márton napi vigasságokra. Nem csak a dalban, hanem a valóságban is esett az eső szombaton a múzeumfaluban. De ez sem tántorította el az érdeklődőket attól, hogy részt vegyenek az idei mártonnapi programon. Nyilván ennek oka volt az is, hogy sok libás finomsággal várták a látogatókat. Teljes libát feldolgozzuk, az úzából pörkölt, egy kapros tepertős galuskával, a májából egy hagymás máj, az aprólikából csináltunk toroskáposztát, savanyúkáposztával, meg a ludaskása természetesen, de ugye a ludaskása ne legyen, csak az aprólikból adunk egy szájtövet is. A nagy klasszikus ugye a libacomb, párolt káposzta, hagymás törtből, ugye az elmaradhatatlan. Ínyenségnek akkor lesz még egy kis liba mellét is, megsütjük kis vörösbolót pácolva, az bírsalmával, almával, káposztás tésztával, desszertnek ludláb,
így hirtelen most ugye a kollégák dolgoznak, mindenki csinálja, még most. Persze nem maradhattak el a libák sem Márton napján. A hagyomány szerint ugyanis a szombathelyi születésű későbbi túli püspök, Szent Márton nem akart magas egyházi rangot vállalni, ezért elbújt a szertartás elől, de a hangos libák leleplezték rejtek helyét. A múzeumfaluban liba szépségversenyt is rendeztek. A nagyobbik a Sztyúi, ő másfél éves, mind a ketten bütykös libák, Sztyúi kisasszonynak az anyja, kisasszony fél éves, Sztyúi másfél, Sztyúinek az a második versenye, kisasszonynak az az első. Később kiderült, hogy az első bálozós kisasszony győzött a versenyen. A népi hagyományokat is megismerhették az érdeklődők. A karácsony előtti böjtnek, a 40 napos böjtnek az utolsó ünnepe. Tehát ilyenkor valóban mindig a lakomáké volt a főszerep, az italozásért, a boré volt a főszerep, és ezeknek mind-mind jelentőségük volt. És hát rengeteg néphagyomány is fűződik a lakmározásokhoz. Amellett ugye persze, hogyha valaki mondjuk nem eszik libahúst Márton napján, ugye akkor egész évben utána éhezni fog. De például ugye megjósolták az időjárást is. Egyrészt a térre következtettek abból, hogy aznap milyen idő van, hogyha sáros idő volt, akkor ugye hosszú tél lehetett számítani, és keményre, hogyha ellenkezőleg, akkor természetesen a másik oldal, de ugyanúgy például a libacsontból is, a melcsontból is erre tudtak jósolni, hogyha rövid és barna volt az a melcsont, akkor kemény tél következett, hogyha mondjuk hosszú és fehér, akkor pedig egy havas tél volt várható, úgyhogy érdekes minden, ami a Márton naphoz kapcsolódik, de azt hiszem, hogy ennek így van jelentősége, és így volt ez kerek. Sokáig ez volt az év utolsó nagy esemény a múzeumfaluban. Idén másképp lesz, még december közepén is várják majd a látogatókat. Egy remek évet zárhatunk, én úgy gondolom. Ahogy a látogatószámot így nézzük, és statisztikát készítünk, azt gondolom nem marad el a tavalyi évtől ez sem. Igazából az összetétele egy kicsit változatosabb, sok diákcsoport érkezett hozzánk. A turisták már kevésbé voltak olyan aktívek, de a programjaink viszont nagyon nagy látogatottságnak adtak helyet, és hát a karácsony lesz végül is, elmondom a nagy titkot. Az az időszak, az advent időszakban szeretnénk egy falusi advent feleleveníteni, hiszen már itt Nyíregyházán kevéssé kántálnak házaknál, vagy pedig nem nagyon ismerik a betlehemezést, úgyhogy meg szeretnénk ezt mutatni egy falusi környezetben, természetesen néptánccsoportok és hagyományőrzők segítségével, és aki még nem csinált házi szaloncukrot, vagy nem készített el a karácsonyi ajándékát, azt nagy örömmel várjuk a múzeumfalu utolsó alkalmára, ami december 16-án lesz. A múzeumfaluban az esős idő ellenére több százan látogatta ki november 11-én, Márton napján. Kevesen tudják, hogy november 17-e Nemzetközi Diáknap. Ennek apropóján hívtuk meg Nyíregyháza diák polgármesterét, Takács Zsófiát. Szia Zsófi, jó estét! Jó estét! Hát ugye 1989 óta tartják a diákok tulajdonképpen ezt a Nemzetközi Diáknapot. Van egy igazándiból szomorú történelmi apropója, de én azt gondolom, hogy most már ennyi év távlatából, amikor erre a napra koncentráltok, akkor azért inkább az élet pozitív örömeire, illetve a diák élet pozitív örömeire koncentráltok elsősorban. Itt Nyíregyházán ez milyen történelmi diák történelmi hagyományokat jelent? Nos, számunkra igazából konkrétan nincs kijelölve nap, hiszen számunkra minden egyes alkalommal ugye nemzetközi programokkal foglalkozunk, hiszen a Musterházban is rengeteg külföldi önkéntes tartózkodik még most is, és emiatt mi úgy gondoljuk, hogy számunkra minden nap ilyen nemzetközi nap. És minden nap ünnep, lehet ezt mondani. Szinte igen. Na, ha már itt említetted, akkor most hány országból vannak itt külföldi diákok, akikkel akár naponta lehet a Mustárházban találkozni? Ők igazából nem diákok, hanem önkéntes munkát végeznek. Ugye Európa szerte érkeztek hozzánk. Jelenleg, ha jól tudom, 4 vagy 5 országból tartózkodnak itt, körülbelül 6-7 fő, és ugye igazából ők, nekik a feladatuk az, hogy a Muster FM-be rádió adásokat készítsenek, ezen kívül különböző programokon vegyenek részt a Musterházban, illetve a mi programjaikra is állandóan meghívjuk őket.
Ezt tudom, hogy arra is volt korábban lehetőség, hogy akár nyelvet is lehet tőlük tanulni, vagy társalogni, ugye ott mindenféle kötött kereteken kívül, tehát akár nagyon lazán, nagyon hasznos nyelvgyakorlatot is lehet szerezni tőlük, illetve hát egy picit talán megtudni, hogy az adott országnak mik a szokásai, mik a hagyományai, mik a gasztronómiai különlegességei, és gondolom, hogy aki nagyon érdeklődő közületek, azért szokták is bombázni különböző kérdésekkel őket. Nos, beszéljünk egy kicsit a te munkádról. Ugye 2022 óta vagy a város diákpolgármestere, mennyire bojdult fel az életed azóta, mennyire változott meg? Nos, azt nem mondhatom, hogy ez egy könnyű munka. Nagyon sok időmet ugye ez elveszi, de én nem mondanám azt, hogy elveszi, inkább azt, hogy lefoglal, hiszen nagyon sok helyre eljutottam ez alatt az egy év során. Nagyon sokat fejlődtem szerintem, és bővült is bőven a csapat, mert hiszen már majdnem 70-en vagyunk a diákpolgármesteri irodába. Akkor már alig fértek be. Akkor, amikor átvetted ezt a tisztet, akkor hány emberrel dolgoztál, vagy hogy kezdődött? Voltunk 10-15-en ugye aktív tagok, utána amikor így elkezdődött így az én mandátumom, akkor már bővült a kemény mag ilyen 20-30 főre, és most már vagyunk így kemény mag 30-40 fő, de ugye vannak tagjaink, akik úgymond csak vagy az Erasmusokra járnak, vagy csak a belföldi programjainkra, és úgy magában a szervezésben nem vesznek részt, csak ugye magákon a programokon. Mik voltak a célkitűzéseid akkor, amikor diákpolgármester lettél, és hogy látod most egy év távlatából, mennyi mindent sikerült megvalósítani, vagy vannak esetleg olyan célok, amelyeket átgondoltál, egy picit bővítettél, vagy esetleg új célokkal gazdagodott a korábbi Lajstrom? Szinte minden célomat sikerült szerencsére teljesítenem. Ugye az egyik nagy célom az volt, hogy bővüljön a csapat, ami szinte megsokszorozódott. A környezetvédelmi akciótervet is sikerült a nyár folyamán felelevenítenünk. Ezen kívül elindítottunk egy online környezetvédelmi projektet Resicabányával és Zsesovval is. Ugye ennek a projektnek az a lényege, hogy online platformokon, itt gondolok a TikTokra, Facebookra és Instagramra, ugye magát, a környezetvédelmet hirdetjük és népszerűsítjük. És ugye volt több mobilitási tevékenység is, itt arra gondolok, hogy együtt a csapat, akik részt vesznek ebbe a projektbe, megindultak a városokban és szemetet szedtek, és ezzel próbálták tisztítani a városokat és szépíteni azokat. Mi a titka annak, hogy így megszaporodtatok, hogy a kezdeti 10-15 főből most már azért, ahogy említetted, a kemény mag is már több mint 40 főt jelent? Elindítottunk egy Rósó nevű programot még tavaly, ugye aminek az volt a lényege, hogy a nyíregyházi középiskolákon mentünk végig, és egy prezentáció keretén belül bemutattuk a tevékenységünket, és ezzel próbáltuk őket invitálni. Szerintem nagyon sikeres volt, de szerintem a számok magukért beszélnek. 2024-ben mi lesz a legnagyobb durranás, mit terveztek? Mindenképpen szeretnénk ugye a környezetvédelmi akciótervet megtartani. Szeretnénk minél több nemzetközi programon részt venni, és szeretnénk nemzetközi programokat is szervezni. Ami még szerintem nagy durranás, az még az éven el fog kezdődni. Egy ifjúsági részvételi költségvetést szeretnénk, egy közösségi költségvetést létrehozni, ami már decemberben ugye meg is nyílik. És ennek mi a lényege? Lényegében itt a városvezetőség egy részét a költségvetésnek ifjúsági célra ajánlja fel, amire egy egyszerű pályázatot kell beadni igazából a nyíregyházi ifjúság tagjainak, itt gondolok a 14-29 éves korosztályra, és nyíregyházán kell belőle egy programot vagy programsorozatot megvalósítani, itt lehet gondolni képzésekre, sporteseményre, vagy éppen bármi hasonlóra, aminek mindenképpen innovatívnak és kreatívnak kell lennie, és fejleszteni ugye a nyíregyháza ifjúságát, vagy éppen az lenne a lényeg, hogy minél több nyíregyházi ifjúságot bevonzunk. Hát ez mindenképpen érdekes, egyrészt egy verseny, tehát kihívás, másrészt meg a végeredmény ugye az kézzelfogható, hogy jó nagy buli lesz, és akkor az, aki ebben részt vesz, nyilván magáénak érezheti. Zsófi, hát akkor kívánunk nektek ezt további kitartást, lelkesedést, és lehet, hogy jövőre már, nem tudom, akár 200-an is lesztek, úgyhogy jó nagy rajongó és követőtábor, és ez azt jelenti, hogy mindenki jól érzi magát, aki tulajdonképpen a diákpolgármesteri iroda vagy a Mustárház vonzás körzetébe kerül. Köszönjük, hogy itt volt. Én köszönöm.
Országos sikert értek el a Máté Szalkai Kertbarátok, a legszebb konyha kertek idei versenyén. 17 pályázóból 4-en kaptak országos jelölést, Bojár György unokáival közösen idén címet védett, a tavalyi kategória győztesek most is a dobogó legfelső fokán végeztek. A legszebb konyhakerteket mutatták be Máté Szalkán. A vetítésen az országos megmérettetésre nevezett kertművelők legszebb munkáiból láthattak ízelítőt a résztvevők. Az önkormányzat 4 éve csatlakozott a versenyhez, azóta évről évre nő a pályázók száma. Igazából ez a programhoz mi 4 éve kapcsolódtunk. Máté Szalkaváros önkormányzata, mint gesztor, és a Máté Szalkán élő kertbarátok. Évről évre növekszik azoknak a száma, akik részt vesznek ebben a programban. Tudjuk azt, hogy Máté Szalkán azért a település jellegéből fakadóan, hogy a mezőgazdasági termőterületek száma elég nagy arányában, függetlenül attól, hogy ma a globális világban ugye az urbanizációs folyamatok révén azért az épített környezet az a meghatározó egyre több helyen, viszont Máté Szalkán még mindig a termőföldnek, a termőföldön való munka tevékenységeknek, az ott telepített és ott gondozott növények, zöldségeknek és gyümölcsöknek még nagyon fontos szerepe van. Fontosnak tartják azok a kertbarátok, akik korábbi években is már neveztek, és országos díjakat is sikerült bezsebelnünk, és idén ez a kör bővült. 17 olyan kertbarát volt bátor, aki fotodokumentációkkal, naplókkal gyakorlatilag az újabb programba bekapcsolódott. Örömteli tény az, hogy közösségi kertek is bekapcsolódtak, hiszen maga 7 kategóriában idén hirdetik meg mindig ezt a programsorozatot, és a minikertekben, a normál kertekben, a zöldséges, gyümölcsös zárt kertekben és a vegyes zárt kertekben mindig van olyan vállalkozó szellemű kertbarát, aki a programhoz kapcsolódik, és a tavalyi évtől kezdve pedig a közösségi kert kategóriában örvendetes tényként közép- és általános iskolák is már bekapcsolódtak, úgyhogy reméljük, hogy ez a sorrend folytatódni fog, vagy sor folytatódni fog az elkövetkezendő időszakban. Örömteli az a tény, hogy országosan elismert, felkerült a legszebb konyhakertek, Magyarország legszebb konyhakertjei programsorozat, ami egy magyar örökségdíjas programsorozat. Ennek a palettájára Máté Szalka, épp az országos díjkiosztón vettünk részt, ahol a helyettes államtitkár külön kihangsúlyozta Máté Szalkai kertbarátoknak a jelentőségét, és azt a fajta gondoskodást, azt a fajta alázatot, azt a fajta szorgalmat, ami gyakorlatilag a programsorozatnak a lényege, hogy ezeket a kézműves hagyományokat, ami a kertművelése kapcsolatos, azt átadjuk generáció generációra, emellett ugye biogazdálkodás előtérbe helyeződött, ennek az évnek a programja a komposztálás volt, hiszen minden évben van egy szlogenje a kiírt programsorozatnak, és ebben is úgy gondolom az itt jelenlévő Máté Szalkai kertbarátok élen jártak országos szinten is, úgyhogy nagyon büszkék vagyunk rájuk. A 17 nevezőből 4 országos jelölést kapott. Bójer György és unokái Levente és Benedek voltak a legsikeresebbek a kertbarátok közül. A zárt kert vegyes kategóriában nem csak tavaly, idén is a dobogó legfelső fokán végeztek. Mi egy zárt kert vegyes kategóriában indultunk, vagy versenyzünk, és ott van minden. Zöldségféle, gyümölcs, kisebb, nagyobb, nagyon sokféle zöldség, gyógynövény, ami a háztartásban szükséges, azokat próbáljuk megtermelni. Hát én ezt láttam gyerekkoromban, otthon, ez maradt is, és én mindig ezt is csináltam. Aztán most, ahogy a világ változott, egyre inkább rájöttem, hogy a környezetünket védeni kellene, és itt lehetőség van arra, hogy úgy termeljünk. Másik pedig az, hogy a növényvilágnak a sokszínűsége, ami a következő évnek a mottoja lesz, ez nagyon izgató kérdés, mert tényleg, amikor az ember elmegy ilyen kertbe, kiviszem az unokákat, kijön a vejem, a két lányom, akkor gyönyörködnek abban, hogy milyen szép is, és akkor rájönnek, hogy hát apad milyen észre hajnal 5-kor dolgozni a kertbe. Hát nagyon gyönyörű, és látom ezen kívül látom a saját munkánknak az eredményét is. Másik dolog, hogy a két unokámat mindenképpen szeretném még kicsit benevelni ebbe a dologba, ebbe a tevékenységbe, és hát eljönnek. Besegítenek, van 10 perc munka, fél óra játék,
és hát fára mászni is lehet, gyomlálni is lehet, hagymát dugatni is lehet, bekapcsolódnak. Hát néha kicsit unszolni kell, de azért mindenképpen szeretnek ott lenni. Hát amikor nem, akkor egy kicsit leültetem, meg a várjátok, a papa elvégzi egyedül a munkát, aztán majd. Aztán a családból a vejem is nagy segítségem, mert komoly fizikai munka is van. Illetve a két lányom pedig betakarítás, meg aztán az ételek elkészítésében besegítenek, tehát mindenképpen szeretjük ezt csinálni, és gyönyörködtető. És van még egy negyedik, valószínűleg negyedik okot mondom most, hogy ez nekem egy sporttelep. Én igyekszem mindent kézzel csinálni, a vizet is kézzel húzom, ha nincsen nagy aszály, és én úgy gondolom, hogy a fizikai igényemet, a napi fizikai igényemet ez maximálisan kielégíti. És hát, ha már erről beszélünk, akkor közben az ember gondolkodik munka közben, és ugye már nagyon sokat beszélnek itt a médiákban a fenntarthatóságról. Hát igen, a Föld ezen a területen igen, rosszul áll, nevezzük egyszerűen így, és én úgy gondolom, hogy amit kiveszünk a Földből, azt tegyük is vissza. Ezért dolgozni kell, és mindenképpen további is terem, hogy az unokáimat, meg a családot is bemondva, meg legfőképpen magamat tovább szeretném folytatni ezt a tevékenységet. A legszebb konyhakertek versenye 2012-ben indult. Azóta 8 kategóriában pályázhatnak a kertbarátok és a közösségek a cím elnyeréséért. A Magyar Örökségdíjas program célja a kiskertek és a konyhakertek újraértékelése, valamint a háztáji termelésének népszerűsítése. A teljes műanyag felhasználás 40%-a és a teljes papír felhasználás 50%-a csomagolási célokat szolgál az Európai Unióban. Erre is felhívják a figyelmet az Európai Hulladék Csökkentési Hét kapcsán, ami november 18-án kezdődik. Vendégem Csipke Hajnal Tünde, az Észak-Alföldi Környezetgazdálkodás Nonprofit Kft. PR referense. Szia Tünde! Sokkoltak a számok. Mert hogy azért ez bődületes szám, tehát ha jól értem, mivel ugye ez valamilyen csomagolóanyag, az előbb-utóbb hát jó esetben a szelektív hulladékgyűjtőbe landol. Így van, szervusz. Valóban nagyon nagy mennyiségű csomagolási hulladék keletkezik. A Nyíregyházi Hulladékkezelő Központban egyébként egy évben 12 ezer tonna szelektív hulladék kerül be. De ugye ennél is sokkal több települési szilárd hulladék, vagyis szemét keletkezik, egy ilyen 60 ezer tonna kerül be egy évbe Nyíregyházára. Viszont azt fontos kiemelnem, hogy ennek a település szilárd hulladéknak egy olyan 30%-a újra hasznosítható lenne, hogyha szelektíven lenne gyűjtve, illetve a szelektív hulladéknak viszont sajnos egy 50%-a nem alkalmas újra hasznosításra. Tehát nagyon nagy feladatok várnak még ránk a terén, hogy a szelektív hulladékokat hogyan is gyűjtsük szelektíven, hogy minél nagyobb arányban gyűjtsük szelektíven a hulladékokat. Ez, amit mondta, hogy nem használható a fele, egészen egyszerűen, mert nem elég tudatos a lakosság, és mondjuk egy szelektív hulladékgyűjtőbe egy ki nem mosott tejfölös doboz is belekerül? Vagy hogy kell ezt érteni? Igen, például azért is, mert szennyezett a szelektív hulladék, illetve azért is, mert nem csak csomagolási hulladék kerül bele. Tehát ez nagyon fontos kiemelni, hogy műanyag, fémitalos karton esetében csomagolási hulladékot gyűjtünk szelektíven, azt lehet újrahasznosítani, illetve a papír hulladékokat, ott nem csak csomagolási, mert újságpapírt is lehet, de erről oda kell nagyon figyelni, hogy csomagolási hulladékot tisztán, viszonylag tisztán helyezünk a szelektív hulladékgyűjtőkbe. Igen, azt gondolom, hogy ott már az ember lelkismerete megnyugszik, hogy jó, hát én ez műanyag, akkor oda teszem a, nem tudom, a konyhai hulladékot meg a sima hulladékgyűjtőbe, de el tudom képzelni, hogy amikor ezek kiborításra kerülnek, akkor ugye olyan anyagok is ott vannak, amik nem odavalók. Hát erről már beszéltünk, hogy bizony ezt nagyon-nagyon korán el kell kezdeni ennek a tanítását óvodáskorban, és talán a most felnövő generáció is sokkal
tudatosabb már ilyen szempontból, hogy tudja, hogy mit szabad, és mit nem, és mit hová. Ez nagyon pici odafigyelés, és sok esetben ugye annak a kérdése, hogy az adott településen van-e egyáltalán erre lehetőség. Ugye most ez a hét, ami 18 és 26-a között kerül megrendezésre, tulajdonképpen éppen erről szól, hogyha lehet, akkor egy kicsit óvatosabban bánjunk a csomagolással. Sok esetben például rendelünk valamit, és azt látjuk, hogy egy óriási dobozba érkezik, van benne sok-sok ilyen nájlon, vagy bármi, vagy újságpapír, és akkor ott benne van egy kis akármi. És olyankor szerintem, én legalábbis mindig azt mondom, hogy Jézusom, hát ezért ezt megspórolhatták volna egy kisebbe. Mi magunk, vagy a lakosság hogyan tud tevőlegesen, vagy hogyan lehet úgy alakítani a gondolatainkat, hogy ez ott legyen ez a szellemiség, ami most erről a hétről szól? Igen, tehát a tudatossággal kellene kezdenünk, tehát tényleg tudatosan kellene megterveznünk a vásárlásainkat, minél kevesebb felesleges terméket, csomagolást kellene hazavinnünk. Már nagyon sok nagy áruházban ugye lehetőség van arra, hogy ne ott vegyük meg a zöldség, gyümölcs, pékáru elszállítására alkalmas zacskókat, hanem magunkkal vigyünk különböző tasakokat, zsákokat, abba is tudunk pakolni a vásárlásnál például, de mondjuk nekünk van egy újrahasznált és tájékoztató központunk is, ami pontosan a megelőzésre irányul. Tehát ebbe a központba ingyenesen leadhatja a lakosság a különböző használati tárgyakat, termékeket. Mi ezt eltároljuk, és ha valaki érdeklődik, akkor bemegy a központba, és akkor egy jelképes tárolási díj fejében megvásárolhatja a termékeket. Egyébként ezek fel vannak töltve a honlapunkra, és az alkulladék.hu oldalon ár szerint be vannak mappába téve a különböző termékek, és akkor ott szét lehet nézni, hogy van-e számunkra érdekes. Mondjuk könyvet 100 forintért lehet vásárolni, és nagyon sokféle könyvünk van, de vannak bútorok, és a legdrágább termék ebben a központban például 5000 forint értékű bútor, tehát tényleg jelképes összegért lehet jó állapotú dolgokat hazavinni, és hogyha már ugye nem tudjuk megakadályozni azt, hogy keletkezzen hulladék, azt pedig gyűjtsük szelektíven, most már az egész vármegyében megoldott a szelektív hulladékok gyűjtése és elszállítása, illetve a biohulladékok elszállítása, illetve bevezetés is folyamatban van. Nyíregyházán ugye már minden családi házban vannak biokukák is, meg sárga kékedények is, mindnek elszállítjuk a tartalmat, meg a hulladékudvarokba is be lehet vinni a szelektív hulladékot. Ez a bizonyos újrahasznosító központ, amit említettél, ez a Kerék utcai lerakadban, vagy hulladékudvarban található, ott ilyen kis mobil házakban. Igen. Sokan nem tudják, hogy ott az egy iroda, vagy oda lehet menni, meg lehet tekinteni. Én magam is igyekszem szelektíven is gyűjteni, illetve a felhalmozódott dolgokat a hulladékudvarba elszállítani, és látom, megtapasztalom, hogy most már nagyon professzionális ilyen tömörítő gépek vannak, amit akár már a lakosság is megtanulhat kezelni, vagy legalábbis látja, hogy hogyan működik. Hát nyilván ott vannak az ott dolgozók, akik segítenek ebben, tehát már ott külön kell a papírt is például a műanyagot válogatni. Ezek, mert még nem kérdeztem meg, amikor ezek összetömörödnek, akkor a szállítás miatt könnyebb, vagy ez már tulajdonképpen az újrahasznosításnak egy első lépcsőfoka? Hát ez a helytakarékosságot szolgálja, hogy tömörítjük a hulladékot ezekbe a tömörítőfejes konténerekbe, mert ugye a hulladékudvarok azok a megnövekedett forgalmat szolgálják ki, tehát nagyon fontos az, hogy mi se üres konténereket szállítsunk, de ezeknek a tartalmát azért még orvoson átválogatják a hulladékkezelő központban. Most került átadásra egy nagyon korszerű válogatócsarnok, és ott még ezek átnézésre kerülnek. Igen, a tudatosság, ami ma már többször elhangzott, azt gondolom a legfontosabb, mert bele se gondolunk abba, hogy ezért ilyen mennyiségű
fogyasztásnál milyen mennyiségű szemét, hulladék keletkezik, és hogy van, vajon annak van-e elegendő hely ezen a földön, vagy előbb-utóbb kiszorulunk az életterünkből, úgyhogy tényleg észnél kell lenni és tudatosnak maradni. Tőle köszönjük szépen az információkat. Köszönöm a lehetőséget. Kedves nézőink, ennyi fért a mai Weekendbe. Aki lemaradt az adásról, a Kölcsei Televízió magazinok YouTube csatornán bármikor megnézheti azt. Jövő héten is tartsanak velünk, pénteken ugyanebben az időpontban, vagyis este 6:30-tól várjuk Önöket a képernyő elé. Én kollégáim nevében is köszönöm a figyelmüket, nagyon kellemes hétvégét és jó pihenést kívánok, viszontlátásra!